Westeros legendáiban és dalaiban Nymeria hercegnő egyszerre volt boszorkány és harcos is. Ezek közül ám egyik sem igaz. A Rhoyni Nyser városának erős akaratú és rettenthetetlen hercegnője ravasz volt és bölcs. Noha harcos királynőként emlékeznek rá, ő maga sosem forgatott fegyvert. Ugyanakkor számos csatában irányított a seregét ravassággal és nagy szakértelemmel. A második fűszerháború idején, a Rhoyni Szárholy városának pusztulása után Croyan hercege Garin felszólította a Rhoyne többi uralkodóját, hogy egyesített seregeikkel vessenek véget a sárkányurak uralmának a Rhoyne felett. Az ötlet ellen egyedül Nymeria hercegnő szólalt fel. Ám amikor még a saját harcosai is az egyesült sereg ötlete mellett szólaltak fel, a hercegnő kénytelen volt a szövetség mellett dönteni. Nagy Garin közel 250 000 emberből álló serege eleinte nagy győzelmeket értek el Celoris, Valisár és Volonteris városainál. Azonban Volantisnál Valyria 300 sárkányával és uraival szemben már esélyük sem volt a győzelemre. A Nyserben maradó Nymeria hamar értesült Nagy Garin megrázó vereségéről és népének rabszolgasorsba hajításáról. Jól tudta, hogy ő és népe lesznek Valyria következő célpontja, és a hasonló sorstól félve összegyűjtötte az összes hajóját, ami még éppen maradt a Rhoynon, és telezsúfolta őket annyi nővel és gyermekkel, amennyit csak elbírtak. Nymeria hercegnő vezetésével a szedett-vetett flotta elkezdett lefelé hajózni a Rhoynon, a lerombolt és füstölgő városok és holttestekkel borított harcmezők mellett, a megfulladt, felpüffett és a vízbe levegő holttestek között. Hogy elkerülje Volantis városát és az ott táborzó hatalmas valír sereget, Nymeria egy régebbi csatornát választott, és azon hajózott ki a nyártengerre, ott, ahol egykor Szárholy gyönyörű városa állt. Mivel Nagy Garin seregének vesztekor Nymeria népének majdnem minden harcképes korú férfia odaveszett, Nymeria menekülő népe javarészt nőkből, gyermekekből és idős emberekből állt. A legendák szerint Nymeria 10 000 hajóval vágott neki a nyártengernek, hogy népének új otthont keressen. Egy olyan otthont, mely elég messze esik Valyriától és sárkányaiktól. Westeros néhány mestere szerint a 10 000 hajó elég nagy túlzás. Ám a flotta méretének mi voltában nem adnak tiszta választ. Az viszont vitathatatlan, hogy Nymeria rengeteg hajóval indult útnak. A java nagyobb csónakokból állt, egy pár evezős és rúddal hajtható ladikból, kereskedőgályákból, halászbárkákból, sétahajókból, de még tutajok is akadtak a hatalmas flotta között. A mesterek szerint minden 10. hajóból csak egy volt alkalmas tengeri útra. Nymeria útja hosszúra és gyötrelmesre sikeredett. Több mint 100 hajója már a legelső viharban léket kapott és elsüllyedt. Legalább annyi, vagy még több visszafordult, és a volantisi rabszolgakereskedő hajók prédájául estek. Mások lemaradtak vagy elsodródtak, és sosem látták őket viszont. A flotta maradéka a Sotorios nevű kontinens északnyugati partján fekvő Basiliszkusz szigetek egyikén kötöttek ki, hogy friss vizet és élelmet vegyenek magukhoz. Ám amint partra szálltak, rájuk támadtak a Balta-sziget, Talon és az Üvöltő-hegység kalóz királyai. Miután felgyújtották Nymeria jó néhány hajóját, és százakat hurcoltak el rabszolgáknak, a kalózok megengedték a rhoyniaknak, hogy letelepedjenek a Békák szigetén. Feltéve, ha lemondanak az összes hajójukról, és minden évben 30 szűz lányt és csinos fiúcskákat küldenek nekik tiszteletbeli sarcként mindegyik kalóz királynak. Nymeria visszautasította az ajánlatot, és újra kivezette flottáját a nyílt tengerre abban a reményben, hogy Sotorios párás dzsungelében majd menedékre lelnek. Egyesek a Basiliszkusz fokon telepedtek le, míg mások a Zamoyos nevű folyó ragyogóan zöld vize mellett, a futóhomok, krokodilok és a félig vízben álló rotható fák között. Sokan felhajóztak Yin fekete kövekből épült romos városáig, a szellemek és pókok tanyájához. Maga Nymeria hercegnő az Ógisz korabeli Zametál romjainál maradt. Zametál Sotorios északi részén, a Zamoyos hatalmas torkolatában fekszik. Északról a nyártenger és a Balta-sziget határolja, nyugatról a Basiliszkusz szigetek nagy része, délről pedig a dzsungel mélyében Yin és azon túl a zöld pokol veszi körbe. Zametár még az Ógisz birodalom idejében épült a vali sárkányurak hatalomra kerülése előtt. A hatalmas várost a 4. Giszi háborúban foglalták el és rombolták le a hódító sárkányurak. Noha Sotorioson dúskálni lehetett a javakban,
hiszen volt arany, drága kő, ritka fák, egzotikus állatbőrök, bizarr gyümölcsök és furcsa fűszerek, a rojniak nem igazán boldogultak a vidékkel. A rájuk telepedő barátságtalan párás-hőségben nyomott volt a hangulat, és a testüket csipkedő számtalan légyfajták pedig egyik betegséget terjesztették a másik után. Ott volt a zöldláz, a táncolóláz, a vérláz, az édes rothadás, a bronzkoponya, a vörös halál, a szürkehám, a barna láb, a csontféreg, a vitorlások átka, a gennyedzőszem és a sárga íny mind-mind olyan szörnyű betegségek voltak, melyekre a legfiatalabbak és a legidősebbek voltak a legfogékonyabbak. Már akkor az életével játszott bárki, ha úszni támad kedve a folyóban. Zamoyosz vize ugyanis húsevő halrajok és olyan apró férgek otthona volt, melyek az úszó ember húsába rakták petéiket. A Baziliszkusz fog 2 városába letelepedő rojni csoportokat rabszolgakereskedők rohanták le, és a teljes lakosságot kaldére hányták, vagy láncra verve rabszolgának hurcolták el. Miközben Jin szellem járt a városában, a rojniaknak egyfolytában hadokozniuk kellett a dzsungelből rájuk támadó őslakos, tarka emberekkel. Nymeria több mint 1 évig próbált új otthon teremteni népének Szotorioszon. Azonban egy nap hajót küldtek Zametártól Jinbe, ahol a hajósok rémülettel vették szemügyre, hogy a lerombolt, kísértet járt a városból, egyetlen éjszaka leforgás alatt az összes férfinek, asszonynak és gyermeknek nyoma veszett, és soha többé nem hallottak róluk. Meghalván, hogy mi történt Jinben, Nymeria összehívta az embereit, és újra vitorlát bontott. Úgy döntött, hogy Szotoriusz vad és rémekkel teli vidékén nem éri meg tovább maradni. A Szotoriosz elhagyását követően Nymeria 3 évet töltött a maradék flottájával a déli tengereken, élhető otthon után kutatva. A Pillangók szigetén, vagyis Nathnál a rojniakat tárt karokkal fogadták. Ám az Isten, mely a különös földet uralta, tucatjával sújtott le az újonnan érkezőkre, és egy neve nincs, halálos korral sújtotta őket, mely ismét vitorlái bontására ösztökélte Nymeriát. A Nyár-szigeteken, Valano keleti partvidéke mellett egy lakatlan sziklán próbáltak ezek után letelepedni, és nem sokára már csak a Nők szigete néven lett ismeretes a hely. Ám a gyér, köves talajon alig termett meg élelem, és rengetegen éheztek. Amikor Nymeria ismét úgy döntött, hogy útra kell hajóival, a rojniak egy része elhagyta hercegnőjüket, hogy inkább egy Druskella nevű papnőt kövessenek, aki azt állította, hallotta, amint a rojnanya hazaszólítja gyermekeit. Ám amikor Druskella és hívei visszatértek a Rojn folyó mentén álló egykori városaikba, a valírok már várták őket, és a legtöbbüket levadázták, lemészárolták, vagy eladták rabszolgának. A 10 000 hajó, ütött-kopott viharvert maradéka Nymeria hercegnő irányítása alatt ezúttal nyugat felé hajózott. Most Westeros felé vették az irányt. A sok hajózást követően a hajói, melyek vele együtt hagyták el a Rojn folyót, most már annyira sem voltak alkalmasak a nyílt-tengeri útra, mint a legelején. Mondanom sem kell, hogy a maradék flottájának nem minden hajója ért partot Westeroson. A lépköveknek nevezett szigetcsoportokon az évszázadok elteltével még mindig élnek olyan elszigetelt, rojni közösségek, melyek azt állítják, hogy Nymeria hajótörötteinek leszármazottai. Más hajók, melyeket a viharok Lisz vagy Tyros felé sodortak, inkább kikötöttek a valírok városainál, és a hullámsír helyett inkább választották a rabszolgaságot. Nymeria hercegnő flottájának maradéka azonban sikeresen partra szállt Dornban, a Zöldvér folyó torkolatának közelében, a Martell-ház székhelyétől, az ősi napdárda homokkőfalaitól nem messze. A száraz, sivár és gyére lakott Dorn ebben az időben szegény vidéknek számított, ahol vagy 20 házsártos uraság és Pitiáner királyocska háborúzott vég nélkül minden folyóért, patakért, forrásért és termékeny földért. Ezeknek a dorni lordoknak és királyoknak legtöbbje kellemetlen betolakodónak látta a rojniakat, és úgy érezték, hogy legjobb lenne visszaűzni őket a tengerre onnan, ahonnan előmásztak. Ám Mors Martell, napdárda ura meglátta a lehetőséget az újonnan érkezettekben, és ha hinni lehet a legendákban, Nymeria, a makacs, gyönyörű harcos királynő, aki a félvilágon átvezette népét, hogy megőrizze szabadságukat, rabul ejtette az ifjú úr szívét. Frigyre lépésükkor a napdárdai Martell házból Nymeria tiszteletére a napdárdai Nymeros Martell ház lett. Egyesítették a Martell ház lándzsáját Nymeria napjával, s címerükként a sárga mezőben aranylándzsával átszúrt vörös napot tették meg. Házuk szavai pedig
A meg nem hajol, meg nem rogy, meg nem törik. A legendák szerint a Nymeriával Dornba érkező Rhoyniak közül minden 10 emberből 8 nő volt. Az egynegyedük a Rhoyni hagyományoknak megfelelően harcosok voltak. De még azokat is, akik nem harcoltak, megedzette az utazással és gyötrődéssel töltött évek. Ráadásul több ezren, akik még kisfiúk voltak, amikor elmenekültek a sárkányuraktól, mára már férfivá érettek, és a vándorlás évei alatt maguk is láncsát ragadtak. Miután a Rhoyniak csatlakoztak a Martellekhez, Mors Martell serege a 10-szeresére nőtt. Amikor Mors Martell és Nymeria hercegnő egybekeltek, a lovagok, földesurak és zászlóhordozók felbuzdultak a példáján, és a Rhoyniakkal léptek házasságra. Sokan pedig, akik már nősek voltak, szeretőt választottak maguknak a Rhoyni nők közül, és így egyesült végül a két nép vére. Ezek a házasságok nagyban erősítették a Martell házat és szövetségeseiket. A Rhoyniak ugyanis tekintélyes vagyont hoztak magukkal. Mesterembereik, fém és kőműveseik képzettebbek voltak a Westerosiakénál, és a fegyverkovácsaik pedig olyan kardokat, láncsákat, pikkelypáncélokat és lemezvérteket gyártottak, amelyekről a Westerosi kovácsok még csak álmodni sem mertek. De még ennél is fontosabb volt, hogy a Rhoyniak vízi varázslóik olyan titkos varázsigéket tudtak, melyektől a kiszáradt patakok újra megáradtak, és a sivatagokban virágok nyíltak. Hogy megünnepeljék a frigyre lépéseket, valamint megnyugodhassanak, hogy soha többé nem kell ismét vitorlát bontaniuk, Nymeria hercegnő felgyújtotta a hajóit, s kijelentette, vándorlásunk véget ért, új otthonra lehetünk. Itt fogunk élni, s meghalni. Noha a Rhoyniak nagy része megkönnyebbült, és örültek, hogy végre otthonra találtak oly sok bolyongás után, a Rhoyniak némelyike azonban igencsak megsiratta a hajókat, és ahelyett, hogy örültek volna új földjüknek, az elégett hajók maradványaiból kisebb ladikokat építettek, és elkezdték bejárni a Zöldvér folyót. Majd évekkel később a Citromerdőtől nem messze, a Nyártenger torkolatánál megalapították Palánkvárost, a hajókból és csónakokból összekötött úszóvárost. A Zöldvér folyó mentén élő Rhoyniak csak a Zöldvér árváinak hívták magukat, és sosem tettek le arról az álmukról, hogy egy nap hazatérhetnek a Rhoyn anyához. Ők maguk megtartottak minden régi Rhoyni szokást, s nem voltak hajlandóak átvenni a közös nyelvet, helyette megtartották az ősi Rhoyn nyelvét. Amikor Nymeria hercegnő tűzbe borította a hajóit, a lángok 150 mérföldön átvilágították meg a partszakaszt, és miközben az égő hajók léket kaptak, és a megdőlt hajótestek százai lobbantak lángra, majd porlattak el a lángok fényében, Nymeria hercegnő a Rhoyni szokásokat követve nem Dorn királyának, hanem Dorn hercegének kiáltotta ki Mors Martellt. Kijelentette, hogy az apró királyságoknak s királyaiknak vége szakadt. A vörös és fehér homok felett, a hegyektől a hatalmas sós tengerig, az összes földön s vízen, Mors Martell, Dorn egyedüli ura. Azonban az ilyesfajta hatalmat könnyebb volt ígérni, mint valóban meg is szerezni. Évekig tartó háborúzás vette kezdetét, amint a Martellek Rhoyni szövetségeseikkel karöltve egyik királyt igázták le a másik után, míg végül egyedül a legnagyobb ellenségük maradt csak talpon. A királyvér Yorick Ironwood, aki 5. volt ezen a néven. Ironwood ura, a kőút őre, a kút lovagja, a vörös határ és erdővidék királya, és a Dorniak királya. Nymeria, Mors és a szövetségeseik, mint a felhőbérci Fowler ház, a kísértethegyi Toland ház, a csillagvölgyi Dane ház és az ördögligeti Aller ház 9 éven át hadakozott Yorick királlyal és zászlóhordozóival, a Szirti Jourdain házzal, a csontúti Vile házzal, a homokkői Cargyle házzal és a Blackmontokkal. Oly sok csatát vívtak egymással, hogy a pontosszámra senki sem emlékszik már. Amikor Mors Martell elesett Yorick Ironwood kardjától a csontút 3. csatájában, Nymeria hercegnő a saját irányítása alá vonta a seregeket. További 2 éven át háborúztak, míg Yorick Ironwood térdet hajtott Nymeria hercegnő előtt, s attól a naptól kezdve Nymeria uralkodott egész Dorn felett. A legyőzött 6 királyt pedig aranybékjogban küldte a falhoz, hogy az éjjeli őrség fekete testvéreiként szolgáljanak. Ők voltak a már említett Yorick Ironwood, Vorian a csillagvölgyi Dane házból, az estkardja, és Dorn legvitézebb lovagja. A felhőbérci Garrison király a Fowler házból, akit csak a vak királynak neveztek. A kénkőbeli Lucifer király a Dryland házból, ki családja utolsó tagja volt. A király síri Albin király a Manwoodi házból,
akit csak az őrült bajkeverőnek neveztek, s a Vörös-hegység királyaként illette magát. Majd ott volt Benedikt király, a Blackmont házból, aki állítólag egy sötét, gonosz istent imádott, s képes volt egy hatalmas keselyűvé válni, ha úgy kívánta. A királyok legyőzése és a Dorniak felett megszerzett uralom után Nymeria még kétszer házasodott. Először az idős Lord Alerhez, Ördögliget urához, majd az ő halála után a daliáns Davos Danehez, a Hajnal kardjához. Noha többször is házasodott, férjei csak tanácsadóként és hitvesekként voltak jelen az udvarban, és Nymeria maradt Dorn egyedüli ura. 27 éven át uralkodott Dorn felett. Tucatnyi merényletet élt túl, levert 2 lázadást, és visszaverte a 3. Durán a Vihar király 2 invázióját, valamint a síkvidéki Graydon király próbálkozásait is. Mikor végül idős korában meghalt, a Mors Mártertől született 4 lánya közül a legidősebb örökölte Dorn trónját, nem pedig a Davos Dane-től született fia. Mivel akkor már a Dorniak átvették a Royniak legtöbb szokását, mint például az örökösödési szokásokat is. A Royni hagyományok szerint ugyanis az elsőszülött gyermek volt az örökös, nem pedig a legidősebb fiúgyermek. Nymeria hercegnő halála után még évszázadokkal később is az ő legendája a Westeros egyik legkedveltebb története, s olyan karakterek hőse, mint Arya Stark, aki róla nevezte el rémfarkasát.